Sok szeretettel köszöntöm a Pázmány Sport hallgatóit, Radakovics miatt vagyok, ez pedig az új év első One Hand Show-ja. Beindult a 2023-as év a kézilabda világában is, a nőknél ugye folytatódott a Bajnokok Ligája, és elkezdődtek az Európa Liga küzdelmei is, összesen ugye 6 magyar csapat érintett ebben. Míg a férfiaknál pedig válogatott meccsek zajlanak, és hát hamarosan kezdődik majd a világbajnokság, hogy a magyar nemzeti csapatot kétszer láthattuk pályán az elmúlt héten. Ugye Szlovénia ellen idegenben 27-28-an nyert, Csemár Rodriguez együttese Nagykanizsán azonban 32-29-es vereséget szenvedett, de erről majd részletesen meg a közelgő világbajnokságról is majd a One Hand Show extrában fogunk majd beszélni, amely hamarosan rögzítésre kerül. Térjünk is rá a legfontosabbakra, mégpedig a Bajnokok Ligájára, és ott nem egy magyar érdekeltségű hírrel kezdeném, mégpedig ugye amiatt, mert az Odense bejelentette, hogy a következő szezontól a csapatot ugye Győrbe távozó Uri Kirkeli helyett ugye Oleg Gustav Gyekstad ül majd le a kispadra, aki két Bajnokok Ligáját nyert meg a Vipers-el 2021-ben, illetve 22-ben is. 3 évre írta le egyébként a norvég szakember, hát nem akármilyen igazolás az első, az biztos. És hát két új játékost is bejelentettek egyébként a dánok, mégpedig az egyik ugye a holland Nikita Van der Fried lesz, még a másik pedig Andrea Ogot Hansen, akik szintén nyáron csatlakoznak majd a kerethez, hát hogy az Odense bejelentette tegnap, hogy ugye vasárnap, ugye hétfői napra majd sajtótájékoztatót hívnak össze, hát két új igazolás, meg egy új vezetőedzőre sikeredett végül ez az egész. És akkor térjünk rá a Bajnokok Ligájára, ugye nőknél a Győr a Storhamár fogadta az Audi arénában. Érdekesen alakult ez a mérkőzés vagyok be a győriek szemszögéből, hogy az első fél időben nehezen tudták leszakítani az ellenfelüket. Persze meg volt az a kicsike különbség, ugye a szünetben végül 17-13-ra vezetett Ambrose Martin együttese, de a játék valamiért akadozós volt. Hát pár percig a Győr volt jobb, pár percig aztán a Storhamár. Aztán jött a kapuba a fél időben Szilas Solberg, aki mindent megváltoztatott. 12 védés mutatott be, 46%-os pontossággal. Egész hihetetlen szezonja van egyébként a norvég hálóőrnek, hatalmas, amit nyújt. És hát így végül sikerült a Győrnek azért hatalmas különbséget kialakítani, 39-26-ra győzték le a Storhamárt. Lehet, hogy valaki ránéz az eredményre, azt mondja, hogy ez végig sima mérkőzés volt, hát inkább a második fél idő volt az, ami gyakorlatilag teljesen egyoldalúvá alakított ezt a találkozót. Hát volt még egy magyar-norvég párharc is szombat este, még pedig ugye a Vipers Christian Sand, a kétszeres színvédő fogadta a Ferencvárost. Hát egy végsőig kiélezett találkozót láthattunk, és tényleg a Ferencváros úgy küzdött a BL-ben, ahogyan ezt vártuk volna a sorozat korábbi részében. Bármennyi is megérdemelt volna szerintem a Fradi legalább egy döntetlen, hát sajnos ez most nem sikerült, 27-26-ra nyertek végül a norvégok. Hiába Emily Bölk 8 találata, ugyanúgy Bíró Blanka 12 védése is, hát tulajdon érdekességképpen Katrine Lunde is ennyit mutatott be. Hát egy apróságon múlott az egész, de vajon min, ez a jó kérdés. Éppként ugye nehezen dalott a Fradi is, ugye sokáig Marketa Jelzsapkovát, aki 7 alkalommal talált be 10 lövésből. És hát ugye aztán volt egy ütközés, ami után megsérült, és egyébként saját csapattársam ütközött elég csúnyán a cseh barátlövés, hát aztán már Jahire a pont, már a jó bátlő volt az, aki megszólta a Fradit 7 góllal, igaz 15 lövésből, nem élete meccse volt. De tényleg így jó kérdés, hogy mi hiányozhat. Ugye Fradi egyből egy büntetőjét belőtt, a Vipers egyébként 2-t elhibázott 5-ből, szóval még azt sem mondhatjuk, hogy kihagyott hetes hiányzott volna a Fradinak. Hát igen, itt egyetlen kapufa nem befelé pattan, egyetlen helyzet kimarad, apróságon múlik egy labdás mérkőzés. Tehát persze úgy alakult egy másik mérkőzés eredménye, mégpedig a Ljubljana győzelme a Bietigheimen, hogy ezért a negyedik hely az még nincs veszve szerencsére. És hát ha bár megemlítettem a tabellát, akkor nézzünk is rá arra. Hát az Acsporból a Fradi 9 ponttal maradt 5. németcsel a végelőtt, de ugye a Bietigheim 10 ponttal van előtt, és a Ljubljana meg 8-an mögötte, a Brest meg ugye már kieső ilyen 7 ponttal. Hát nagyon kell küzdeni a Fradinak, és hát fontos, hogy ugye Ferencváros legközelebb majd a Krim Ljubljanát fogadja, és hát a Bietigheimet is vendégül fogja még látni a sorozat hátralévő részében a Fradi.
ellenük kéne valami csoda, és hát persze a Breslen idegenbeli meccse se felejtsük el, tehát vár azért három kiki meccs a Fradira, reméljük, hogy ebből az adókapokból a Ferencváros jön ki a legjobban, és szerzi majd meg a negyedik helyet az A csoportban. A B csoportban ugye a Metz legyőzte az Esbjerget, így tartja az első helyét, a Rapid Bukarest hozta a kötelezőt, ugye Budus Nosztelán, egy győri 16 pontos, akárcsak mint a Rapid Bukarest, és második a Metz meg 17-tel van Ambrose Martin együttes előtt, hát most majd az első pontját megszerző Lokomotiva Zágrábhoz látogat majd az Eto. Hát utána jönnek majd a nehezebb meccsek, amikor ugye Metz lesz idegenben, vagy az Esbjerg otthon. De egy biztos, hogy első kettőben jó lenne ott lenni. Erre mondjuk reális esély van azért, hogy a kiki meccsek jól sikerülnek az Eto számára. És hát a Győri Eto, mert egy átigazolás ír, ugye Anemette Hansen 6 év után fog távozni Győrből, miután nem újította meg nyáron lejáró szerződését, a dán barátlövő majd a Metz játékosa lesz. És hát ugye 2021 nyarától viseli a Győr csapat kapitányi karszalagját. Hát egy korszak véget fog érni az Etónál, az egészen biztos, így hogy Anemette Hansen távozik. De hát meglátjuk majd, hogy hogyan alakul majd a jövő. Az Európa Ligában ugye négy magyar csapatot láthattunk pályán hétvégén. Kettő nyert, kettő nem. Érdekesség, hogy mindkét győzelem hazai pályán volt, mindkét vereség pedig idegenben. Menjünk időrendi sorrendbe, hogy a Debrecen a Nyköbinget látta vendég, és hát egy nagyon kiélezett mérkőzésen nyertek 28-27-re a Cívisvárosiak. És hát itt pont annak jelentősége volt, hogy a Nyk kiadott egy darab hetes, mert a Debrecen mindegyiket belőtte. Ugye 3-3, illetve 6-5. A statisztika. Remek védéseket láthatunk egyébként, mint Katrine Gabrieltől, mint Ann-Katrin Gigerichtől, de nem menjünk el szó nélkül. Talán itt a Simonetta és Kácsor Gréta mellett, akik 7-7 alkalommal vették be a dán kaput. Remek játék, mondhatjuk, új remek teljesítmény. Összességében hát azért a fantasztikus hangulat is segített abban, hogy a Debrecen győzelmel kezdje ezt a sorozatot. De egy biztos, hogy azért hosszú még az út ahhoz, hogyha esetleg itt továbbjutásról merne álmodozni bármelyik magyar együttes is, hiszen ez még csak az első forduló volt. És hát ugye térünk is rá a második mérkőzés, hogy a Ramnyiku Völgya fogadta a Praktiker Vácot. Hát a Vácnak volt mondjuk egy pár jó perc az első félidőben, ugye a szünetben még 21-18 volt az állás, de aztán a második félidőben kijött a két csapat közti különbség. 40-30-ra nyertek végig a románok, hát hiába Kutura Csenge 10 gólja, hogyha tulajdonképpen betalált Elga Ujászmá 9-szer, ahogyan Irina Glipko is ugyanennyiszer. Hát több volt a jobb egyéni teljesítmény, maradjunk annyiban, azért jobb kellett van szerintem a Völgycsának, mint a Vácnak. De nem mondanám, hogy Herbert Gábor együttesít temetni kéne, oda kell tennie magát a csapatnak, és összejött akár itt bármi is, még van még 5 mérkőzés hátra. Most a magyarul a norvég fanát látta vendégül, immáron nem kell Győrbe utazni úgy nemzetközi csoportmeccsre, hanem az UEFA Marinában fogadhatták ellenfelüket. És remek játékok mutatott Gyurkános együttes, és mondjuk úgy összességben végigvezetve magabiztosan nyertek 35-29-re. És hát a mérkőzés legjobb, ez a Szemerei Zsófi volt, aki a szünetben állt be, és 32 norvég lövésből 14-et megfogott, 44%-os statisztika ez, vagy mutató ez egészre kerekítve. Persze Mistina Kitti is remekül kezdett mondjuk az első félidőben, de Szemerei teljesítménye valami egészen hihetetlen volt. Az egészen biztos. Stranik Zsófia talán egyébként 7-szer, akit ki lehet emelni, a Tóth Eszter meg Lanc Barbara 6-szor. Nurogden Aurora Hátlev 7-szer, Szereberg 6-szor. De tényleg a Móvárnak, ugye, sőt mondott, nem csak az Óvárnak, hanem a Falának is így hibátlan volt az alapja büntetőkből, 4-ből 4, illetve 1-1. Szóval ez így volt szép tényleg. Reméljük, hogy a Mosó-Magyarvár folytatja ezt a remek teljesítmény, mert azért nekik abszolút lehet keresni valójuk ebben a csoportban, én azt tudom mondani. Sajnos csúnyán besült azonban a Siófok a Bözanszon otthonában. Túlos Berger eljutása már az első félidőben, sőt mondjuk a találkozó elején már óriási hátrányba került, végül 30-21-re kaptak ki a somogyiak. Hát mondjuk annyiban, hogy a Bözanszónak majdnem minden összejött, a Siófoknak semmi. Egyébként
érmes kiemelni a mérkőzésen. Ha bár a mezőben senki sem brillírozott, akkor ugye azért kapus a Tonje Haug Lerstad 17 védés mutatott be. Tehát valami élete mérkőzését foghatta ki, az egészen biztos. De hát fel a fejjel. Hétvégén már újabb mérkőzések következnek. Ugye a Mosonmagyarás szombaton látogat majd a Nanthoz este 8-tól, aztán vasárnap is jó fog 14 órakor fogadja a Dortmundot. A Vász 10, bocsánat, a Debrecen 16 órakor látogat a Podravka, míg a Vász 18 órakor fogadja a Thüringer együttesét. Mondom én, egy forduló telt el, bármi lehet, nem szabad csüggedni, menni kell tovább. Mint ahogyan úgy ez igaz a Fradira is, meg a Győre is természetesen, de Fradi volt, amely most vereséget szenvedett, de feladni nem szabad, ez egészen biztos, hiszen én azt tudom mondani, hogy most azért, hogy a Ljubljana legyőzte a Bietigheimet, az a Fradinak jó, de a következő hetekben tényleg nem szabad már hibázni, az egészen biztos. Mint említettem adás elején, ugye egészen konkrétan január 11-én szerdán fog elkezdődni egy Franciaország-Lengyelország mérkőzéssel a férfi világbajnokság, de erről majd a Van Hensho Extra-ban, ugye még egyébként 20-45-ös meccset majd élőben közvetít az M4. Nődni is lesz egy tévés meccs a bajnokságban majd egészen pontosan szerdán 18 óra 45 perctől egy Ferencváros Debrecen találkozó, egy jó kis rangadóval jók be. Debrecen ugye december 30-án csak 31-30-ra kapott ki otthon a Győrtől. Megint remek mérkőzés játszottak, nem voltak messze attól, hogy egyébként legyőzzék vagy egy évtized után az Etót. Hát a Fradi ellen javíthatnak akár. Ugye csütörtökön Siófok Mosonmagyaróvár meccset emelném ki 17 órától, de akkor ugye egyébként a magyar váltott is megkezdve a szereplését Dél-Korea ellen 18-tól a VB-n, szóval hát a VB második fetének már a világbajnokságról fog szólni, meg ugye a újabb fordulóról a nemzetközi kupában a nőknél. Szóval hát kívánok mindenkinek kellemes szurkolást erre a hétre is, és hát bízunk abban, hogy a férfi váltott remekül tudja majd elkezdeni ezt a világbajnokságot, de hát erről majd a hamarosan rögzítésre kerülő Van Hensho Extrában fogunk majd beszélni Szalóki Boldizsárral és Gácsi Zalánnal. Köszönöm a figyelmet, Van Hensho lesz majd jövő héten is. Sziasztok!